Szóval nem is lett volna vízes ez a tura, hogyha nem áztunk volna meg még egyszer hazáig. De hát az történt, hogy még 20 kilométerre hazaérkezés előtt megint csak elkapott az eső. Szakad rendesen az eső. Pont így kiígérte, meglátjuk, mi lesz még. Na, jó reggelt kívánok! Jó esős éjszaka után felkeltünk. Jó eső. Kávé megfőtt. Hát ha elaludt, akkor igen. Itt áll egy jó itt van egy jó tócsa, de ez az éjjel sokkal nagyobb volt. Itt a sátor lebegett egy cseppet. Beül nem jött ebbe. Utolsó reggeli Olaszországba. Az éjjel nagyon sok eső volt, sok minden meg is ázott. Itt szaladgáltunk körbe a sátoron, hogy lássuk, hogy mi a gond. Na de kialakul ez mára, aztán valamerre indulunk. A legrövidebb úton az a felé. Megmondom, ha az enyém. Helyzetjelentés. Reggeli után úgy döntöttünk, lassan hazafelé indulunk. Eléggé sok esőt mutat ezek után is. Az éjszaka nagyon sok eső volt. A sátrunk vízbe állott, de azért szerencsére nem ázott át, viszont a Beniékbe fejűrű szivárgott be. Úgyhogy úgy tárgyaltuk, hogy megyünk hazafelé. Első célpont, amit betettünk Tarvízión felett a Hadár. Közben bekapcsolt a rádió a sisakba, nagyon hiányzott. Itt megyünk el a reptér mellette, és fogta a reptérnek a műsorát. Tehát Tarvízió mellett át fogjuk lépni az osztrák határt. És errefelé jövet vásároltunk 10 napos matricát, ami most még érvényes, ma meg hónap. Úgyhogy ott fel fogunk menni autópályára, és megpróbálunk autópályán haladni. Egyelőre ez a terv. Ott távolban még látszanak a hegyek, bár most már a hegyek felé utazunk. Elkezdett csapdosni az eső. Beöltözés lesz. És Beniékkel beöltözzenek. Nem
mi már úgy indultunk, hogy a mi ruhánkba ugyebár belül jár az esőruha, mi ezt beraktuk még a kempingbe. Az SP 43-ason megyünk itt a Laguna szélen végig. A jobbra nézünk, ott látjuk Velencét. Egész jól kivehető az épületeknek a formája még ebből a távolságból. Csak párhuzamosan itt van mellettünk Velence. Egyelőre még nem esik, de viszont nagyon be van szürkülve. Meglátjuk, meddig bírja könnyezés nélkül. Egyelőre megyünk. Jöttünk durván egy 80 kilométert indulás óta. Most az utóbbi pár kilométerben egyre sűrűbben csapkod az eső, még nem mondhatjuk, hogy esik, de már benedvesítette az aszfaltot. Ilyen kis településeken haladunk át folyamatosan, körforgalom után. Amúgy haladni lehet, de 50-es tempó. Elértük Tarvíziót is most már. Na, eddig nem ment a mikrofon, most megy megint. Még eddig nem áztunk meg. Itt-ott volt egy kis szemelkélő, de semmi veszélyes. Aztán hamarosan tartunk egy kis pihenőt, és aztán felmegyünk a pályára az osztrák oldalon. Ott már van matricánk. Aztán húzunk neki valamennyit, amennyi sikerül. Ahogy nézem, mindjárt érkezünk ahhoz a körforgalomhoz, ahol tavaly elfordultunk a Prediltó felé. Igen, most van előttünk. Onnan jöttünk szembe, és elfordultunk ide, most jobbra nekünk. A Prediltó irányába, ha egyenesen előre megyünk.
Ezt el kell engedjük. Azt írja itt, hogy Ausztria 7 kilométer. Navigáció szerint van csak 5700 méter, 5,6 kilométer a határ. Igen. Itt megy alattunk az autópálya. Mekkora egy csomó pont van ott is. Elég gyér a forgalom. Nem tetszős az embereknek az időjárás. Vagynak gödrök az útba, itt az alagútba. Ráadásul látni se nem olyan észszerű. Arrivederci, azt mondja itt a tábla. Itt lesz a határ. Szervusztok, csávók! Az olaszokat elhagytuk. Polizei de Italia. Polizei de Austria. Valahol meg kéne állni, enni, meg olyasmi. Meg kellett nézzed, hogy hon kapunk benzinkútat. Bal oldalt majd? Bal oldalt, túl onnan erre, igaz? A2-esen megyünk most már Budapest fele. Még 400 kilométerünk van Törökbálintig. Úgy néz ki, hogy oda kell jussunk ma estére, jelenleg 3 óra van. Megálltunk egy benzinkútnál, egy pihenőnél itt az A2-esen. Bedobtunk egy kis energiát, egy kávét és menjünk tovább. Közben mindjárt csepereg az eső. Azt nem mondhatjuk, hogy megáztunk, még annyira komoly eső nem volt, csak ilyen csepergő. Az, hogy mi lesz még, ezután meglátjuk. Na ciao, majd jövök.
Másnap reggel van. További üdvözlet. Áll a buszsáv. Néha még a busznak is meg kell állni. Le van zárva a rakport. Valami lesz. Valami Mennyi készül. ember rendezvény. Hungaroring parkoló, public parking, média, VIP, hajdó. Igen. Ezt Vasárnap. mind lezárják ilyenkor? Tessék. Ezeket mind lezárják ilyenkor? Ott megy azon a sávon megy a VIP. Ezen mennek a parkolóba az emberek, és egy sávon megy az autópálya. Nem hármasan jövünk kifele. Ott fog menni Max Verstappen azon a szélen. Itt már nagy készülődések zajlanak a vasárnapi Forma 1-es futamra. Ma kedd van, de elkezdődtek a munkálatok. Mi pedig menegetünk hazafele. 9 sátorba töltött éjszaka után, ma éjszaka Török Bálinton aludtunk. Házba, nem sátorba. Még van 400 kilométerünk hazáig durván. Eddig mentünk körülbelül 3050 kilométer, tehát több mint 3400 kilométerre fogjuk lezárni a túra hosszát. Mert sokan azt mondják, hogy nincsen barátság motoros és autós között. Tessék, kérem, hogy csinálnak helyet a motornak, csak figyeljük meg. Szatmári. Akár kamionos, akár autó, aki mozgásban van általában, megpróbál helyet csinálni. Most aki helybe áll, az állva, nincs mit csinál. Ja. Néni, hogy már szépen fél. Köszöngesse Irén. Jobbra-balra mindenki. Köszöngetem. Sziasztok! Csak Adrián annak köszönt, aki félreáll. Aki van fejre van, az nem érdemli meg, igaz? Nem, az is. Aki nem, az kapja be. Mi a kamionos is? Szeret motorozni. Jó. Képes kihúzni a megállósávot. Igen. Hey haver, te büntetést kockáztatsz, ha ilyet csinálsz. Jó, azért jó hosszú sor van, basszus. Itt vagy 10 kilométer simán. Hát még tart. Jön egy 3-4 fős motoros csoport utánunk. Kihasználják a rézsut, amit vágtunk nekik. Mindenkinek köszönöm. Nézd meg, ez is. Mindenkinek köszönöm, hogy Ez nem is. tudod ki az apád ezek közül. Itt előre lehet látni, nem tudom meddig, most már itt már minél előbbre vagyunk, annál jobban érzékelik, hogy mi a szitu. Na, láttuk az előadást, hogy éljük túl a nagy forgalmat, az autópályát. Amúgy a sofőröknek 95% azt mondom, hogy figyelmes volt, figyelt ránk, és elengedett. Volt két-három bamba, és szerintem még látott is, mégse engedett. Vaskalapos. Na, de nem gond. Egyre jobban gyülekednek a baljós felhők előttünk. Lassan 1 óra lesz, nem kizárt, hogy délutánra megint kapunk valami zuhét. Egyelőre még be se vagyunk költözve. Reméljük legalább időnk lesz rá, hogyha eső akar lenni, be tudjunk költözni. Aki megyünk alóla.
És ameddig itt utazgatunk az M3-ason, hazafelé, kicsit foglaljuk össze magát a turát. Ah, Kétfajta csalódás ért tura alatt, egy negatív és egy pozitív csalódás. Vagyis negatív csalódások és pozitív csalódások. Negatív csalódás egyetlenben egy volt, az időjárás. Ez most nem tartott velünk. De kárpótolták a pozitívumok. Amennyi csak belefért az időbe, annyit mentünk, sok szép helyen jártunk. Ez ugyebár kiderül az eddigi részekből is. Aztán Svájcot, akik ismerik, azoknak nem kell bemutatni. Viszont mindenki tudja róla, hogy drága Svájc. Ezt mi is tudtuk otthonról. Viszont ebben a stílusban, hogy mi kirándulunk, nem lehet mondani egyáltalán, hogy drágább lenne, mint Olaszország vagy Ausztria. Hát különböző árfekvések vannak ott is, de meg lehet élni egész takarékosan is. Ez teljesen pozitívnak könyvelem el. Az üzemanyag nem drágább, mint Olaszországban. Az élelmiszer szupermarketekben megint nagyon jó áron beszerezhető, itt sincs különbség. Egyetlen kempingben voltunk Svájcban. Hát az mondjuk vetekedett az olasz legdrágább kempinggel. Csapott is egy esőszemre. Meg kell álljunk a következő, hogy öltözzünk fel. Van lassan lehet, hogy átjutunk a felhő alatt? azt mondom, hogy lassan átjutunk alatta. Itt már nedves az aszfalt, mint itt már lett volna eső. Tehát visszatérve Svájcra, amennyit láttunk belőle, az minden gyönyörű volt. Reméljük, hogy valamikor pótoljuk a hiányzó pontokat is, amiket magunknak beterveztünk. Az idén sajnos ez nem jött össze. És akkor egy másik nagy csalódásom. Velence egy nagyon kellemes csalódás lett. Egyszerű halandó ugyanúgy tudja, pont mint Svájcot, hogy Velence is nagyon drága dolog. Na most elárulom, hogy 7 helyen kempingeztünk, összesen 9 éjszaka. A legolcsóbb kemping a velencei volt, 86 euró, és mivel hogy készpénzzel fizettünk, 10% árengedményt adtak rá, tehát ez lett a legolcsóbb. Ugyebár van a másik dolog, hogy Velenceire regisztrálni kell, mikor bemegy az ember, és hogy látogatási díj van Velencére bemenni. Igen, van annak, aki nem ott van elszállásolva, akár az újvárosban, vagy az óvárosban. De mivel, hogy a kemping szálláshelynek minősül, kempingtől kaptunk egy QR kódot, ez szerint kellett regisztráljunk, és nem kellett külön beutazási díjat fizetni, csak is az autóbuszra menetjegyet venni, ami jövet menet 3 euró per fő. Igaz, csak 2 állomásra voltunk a magától Velencétől, tehát nagyon közel van a Venezia Village Camping szigethez. Jó, és miközben ezek a gyönyörű képek peregnek, hogy ne az unalmas autópálya képeit lássa a kedves néző, foglaljuk össze egy kicsit a költségeket is, mivel hogy úgy indultunk el, hogy Svájc az drága lesz. Hát sokat nem voltunk Svájcban, sokat nem is költhettünk Svájcba amúgy,
4 kategóriára osztom fel a kiadásokat. Ugyebár benzinárak a tavalyhoz képest kedvezőbbek voltak Olaszországban, a többi országban nagyjából ugyanaz. Láthatjuk, hogy mennyit költhettünk benzinből. Egy másik ugyebár nagyobb kategória a szállás kategória. A magyarországi éjszakánkon kívül, ami teljesen ingyen volt, és köszönjük nagyon szépen a szállásadóknak. Tehát ezen kívül a többi mindig kempingben volt. Kempingárak ismét különbözők. A 86 euró, mínusz 10% kedvezmény, egész a 132 euróig minden megvolt egy éjszakára. 5 személynek. Igen, ez 5 személyre van értve, egy kemping. Persze itt lebontottam személyenként. És akkor én mindig a 2 személyre írtam ki ide az árakat, mivel hogy mi ketten ide innen tartoztunk. Egy kalap alá, egy motorra. Harmadik kategória, ugyebár a kaja. Általában szupermarketekből éltünk, de egyéb kisboltok is szóba jöttek. Velencén volt egy éttermi kajálásunk. És még ezt sem mondhatni, hogy felegekbe járó összeg volt. Tehát nagyjából itt van a kiadásoknak az ára, amit a élelmiszerre, ennivalóra költöttünk. És akkor még beiktatok ide egy 4. kategóriát. Ez éppen... Szóval ezek olyan dolgok, ami nem volt szükséges, de azért elengedtünk pár eurót itt is. Élvezeti cikkekre, szuvenírek, meg kütyük, ez az, ami szükséges. Nagyjából így néznek ki a költségeink. Én azt mondom, hogy biztos meg tudja más olcsóbban is. Nem büdös van. Hú, de büdös van itt. Csó. Lassan el is köszönnénk. Minden kedves nézőt üdvözlünk, aki végignézte ezt a sorozatot is. Ugyebár vannak más sorozataink, azokat is végig lehet nézni. Külön köszönet azoknak, akik fel is iratkoztak a csatornánkra, habár én ezt nem szoktam kérni soha, hogy iratkozzanak fel. Döntse el mindenki, hogy hova akar feliratkozni, vagy hova nem. De azért köszönet minden egyes feliratkozónak. Úgy lassan gyűlünk már, és tudom, hogy még leszünk többen is, ha mi is folytatjuk. De őszintén nem az hajt bennünket, hogy minél több like és feliratkozó legyen. A saját élmény az, ami fontos, hogy mi jól érezzük magunkat elsősorban. És persze, ha ezt meg is örökítjük, nekünk is megmarad, akármikor visszanézhető, visszaidézhetjük ezeket az alkalmakat. Hát amennyiben semmi nem történik a mai nap folyamán, még 200 kilométerünk van hatáig, lezártnak tekintjük a filmet. Reméljük lesznek következő filmek, és visszavárunk mindenkit. Sziasztok! Ha mondtam, ha nem változik semmi, akkor nem jelentkezünk be többet, de elértük a magyar-román határt. Ezt azért meg kell mutatni, hogy nem foglalkozik vele senki. Most már kezdi benőni a gaz.
ahol foglalkozhatnának. Egy kicsit azért rendbe tarthatnák, igen. És ezzel átjöttünk Romániába. Még van nekünk durván 100 kilométerünk, 102 hazáig. Jó. Ezt kettőbe fogjuk elosztani 2 alkalommal. 2 nekifutásra megyünk. Szerusztok. Nem jó dolgok. Mindig ilyen dolgotok legyen, azt adja az Isten. Nekem ez tetszik így. Hát igen. Szóval nem is lett volna vízes ez a tura, hogyha nem áztunk volna meg még egyszer hazáig. Mondtam én, ha nem jön közbe semmi, nem még jelentkezek be. De hát az történt, hogy még 20 kilométerre hazaérkezés előtt megint csak elkapott az eső. Persze beütöztünk, nincs gond, nem ázunk be, de ezt a turát így kezdtük. Nagy ködbe mentünk itten, ezelőtt 14 nappal. Most meg egy jó kis októberi esőbe érkezünk hazafelé. Egész nap olyan októberi idő volt, nem is volt 20 foknál több se. Hazajöttünk 400 kilométert, kétszer se ittunk vizet, nem volt rá szükség. Na mindegy, ez már így zárul le. Akkor most már tényleg, de nagyon tényleg köszönöm szépen, hogy végigkövettétek a sorozatunkat. Üdvözlünk mindenkit, és visszavárunk a következőbe is benneteket. Na, csácsumi!